Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A várakozásnak megfelelően a 2011-es év igen nehéznek bizonyul. Ilyen volt a japán Fukushima erőmű katasztrófája és az észak-afrikai konfliktusok kezelése. Hasonló problémák az Unióban is felvetődtek. Például a kólibaktérium elterjedése, amely több millió eurós károkat okozott. Szerencsére ezekre a problémákra is a Lisszaboni szerződés értelmében a triópartnerek szoros együttműködésével sikerült megoldást találni. Remélhetőleg 2020-ig a tagállamok megfelelő stratégiát dolgoznak ki a roma kérdésre. Ezen kívül elnökségünk alatt fontos előrelépéseket tettünk Horvátország Unióhoz történő, valamint Románia és Bulgária Schengenhez való csatlakozása terén. Ezek mellett elfogadtattuk a Duna stratégiát. Európa energiaellátása létkérdés. Az érdekellentétek ellenére bízunk benne, hogy sikerül kialakítani hosszú távú együttműködést. Ennek első lépcsőfoka volt az energiaütemterv 2050 elfogadása. A parlament jogkörét jelentősen bővítettük, és stratégiai irányelveket fektettünk le a pénzügyek terén is. Így az Erős Európa elnevezésű stratégiai programunk alappillérei megvalósulni látszanak, mint a növekedés és a józan költségvetésre való rátérés. Adekvát választ adhattunk az euroszkeptikusoknak. A problémák ellenére az EU működőképes, és sikerült kimozdítani a holtpontról. Köszönetünket nyilvánítjuk ki az Európai Tanács és a Bizottság dolgozóinak, kollégáinak. Reméljük, hogy kompetens és gyakorlatias házigazdák voltunk. Így nyugodt szívvel adhatjuk a stafétát Lengyelországnak.